szabadság a hónap minden napján. Ez is hozzátartozik a nők felszabadításának történetéhez. Libres, egy új fejezet kezdete. Egy hajdú minimat szuperautomata mosógépben. Erősen szennyezett munkaruhák ugyanúgy kimoshatók, Mint abroszok, konyharuhák, vászonholmik, farmeranyagok, színes ruhák, köpenyek, pamut és műszálas ingek, 18 különböző program biztosítja, vagy különféle finom gyapjúholmik, jersey és selyemruhák, alsó fehérneműk, zoknik és harisnyák, sőt ágyneműk. takarók, centrifugálással vagy anélkül, No, meg babyholmik. és pelenkák. Minimat 65. Kis mosógép, nagy kényelem. Mindenki eleget ivott forgunk, és üdvözlöm a nézőket így a reklám után. Nem is szaporítanám a szót tovább, megyünk tovább. Tovább. Megyek is az első pároshoz. A már jól megszokott első pároshoz, választhat még egyszer. Most úgy piros fehér, a pirosat kérem szépen. Most piros, fehér, zöld vagy pirosat? Pirosat. Hát Mi narancsárga? határozok pirosat, amíg az meg, vagy melyik válaszunk másikat? Jó lesz. Jó a piros, ugye? Narancsárga. Így van, beszélgessétek csak meg, ezt így kell csinálni. De ez Rendben van? narancsárga, jó? Melyik betű legyen? C mint Cecilia? Leköptetve. Nem baj. Nem vagy jó. Te mint Cecilia? Picsi. Igen. Ne lessél. De igen. Cecilia. Nagyon. Rajzolnod kell. Nem. Igen. Azt. Jó, nagyon meg. 3 pontért. Menni Kérnek fog? egy paravánt akkor. Jön a paraván. Bandi, nagyon lúkoljál, jó? Look. Oké. Slowly, Bandi, oké, look, yes. Watch you watch. Oké. Hát, Figyelj, készen álltok? készen. Akkor megy. Ez mi most? 3 pontért rajzol. Még mindig nem szóltok bele, most még csak így egymásnak rajzolnak. Jól érzik magukat. Hangszóró? Így van. Nagyon jó! Há, oda se tudok nyúlni, tökéletes. De ez mi az, hogy leírta egy ró? Szó. Ja, hogy első szó, bocsánat. Ez pontlevonás. Ez nem probléma, akkor meg van oldva, tehát volt 9 pontotok. Jó van, Bandi. És ez volt egy 3 pontos, így van, 12 pontotok. Ez az! Nagyon jó. Vezetünk. Megfelel? 6 pontotok volt, de mi van? Itt a Buda. 6 pontost kell húzni, Lope, szerintem legyen zöld és A. Nincs beleszólás, semmi? Ő viseli a nadrágot? Bele! Semmi Ott van gond? az apa. Vagy a fél. Mi volt? A, igen. Megkeressük. Aj, mutogatsz. 3 pontért. Oké lesz? Melyiket? Jó. Menni? Menni, nem? Vagy nem menni? Ez itt a kérdés. Te középre bemenni. És akkor felkészültél? Nagyon jó. Én is voltam ilyen gyors még. Mehet. Trombita. Pörgünk! Még tiszta junior! Éppen elmondom, hogy trombitazni nem így kell, ez a harson. Na vesztetek össze! Rájöttél belőle, nem? Rájöttem, mert tudom, hogy az emberek általában Minden arra esetre sajnos csak 9 pontotok van, mert ez 3 pontot ér. Attól függ, hogy itt hátul harson, mert lehet itt trombita. Vagy És ti ne húzzatok 6 pontosat, vagy ha igen, akkor elraboljuk. Bandi megmondta. Bandi kioszt mindenki. Azért engedjük meg nekik, hadd húzzanak. Nálunk kéne a Ja. szó. Jászai, pirosat ne húzzál olyan, nincs jó? Jó, narancsárgát. Ne, zöldet húzzál, zöldet. Jó. A zöldet, mert abban a 3-as már kihúzták, tehát kell, hogy legyen. De én kéket fogok. Jászai, gondolkodj észre. Legyen a cél, jó. Ott a logika, értitek? Itt nincs. Most zöld cél vagy kék cél? Zöld cél. Azt mondtad, kéket húzol. De én rábeszéltem. Igen. Drága műsorvezetők, mert nem tudja mit csinálni. Ez is csak 3 pontos, mondod, és ezt mondod el. Végre van nehéz! Ez jó, szavak, kezdődik. szavak, ez nagyon Ez jó, kezdődik. Maradsz ott, ahol vagy, nem kell kimenned. Érted? Végig gondolod, hogy ezt hogy a bánatba fogod. Én elmondom. Menni fog? Figyelj, akkor óra indul. Szóval a szó, egy szó, két részből áll. Tök jó.
Én most... Na, az első része az egy étel. Zöldség. Van belőle csípős. Az. Igen. Na. És a második része, az van csekk, a második neve. Igen. Paprika Jancsi. Pedig ez nagyon jó kis mese volt. 3 pontért. 9 pontotok volt. És most már 32. Ez csapás. Nem 32 van. Most már nem. Ennyi volt, 12 volt. Tehát jelenlegi állás. Ti nem tudtok úgy játszani, hogy ne legyen döntetlen. Bandi Ricsi 12. Imri Laci, Jászai Attila 12. Hátul hullognak, de ez még változhat. Változhat. Változni fog ez. Emil és Dope 6. Helyett 9. De az 9. Azért mondom 6 helyett 9. De így már... Mindenki hibázhat, nem? Lehet ilyen Úgy csinálni. meg úgy meg Ma is ne csinálj! te csak ne beszélgessél, mert most jöttök Tényleg így ti, 60. rájönni 60. Ennyi. Legtöbb pont. Ennyi, elintézzük ezt. Fordítva lett rá szeretem. Bandi, lukolj nagyon. De most neked kell. Ja, most nekem. Azt se hagyja, hogy ide jöjjek. Szeretnél húzni? Nem. Én tolni szeretek, jó? Melyiket? Várjál, beszéljük már meg, légy szíves. Beszéltünk meg. Most a B. Az a lila. Most mit? Bét. B. Legyen B. B De ne skubizzálj! Figyelj, ha ellesed az én feladatványomat, vagy mi. B. Mondani fogsz. 3 pontért. Ezt. Hát csak Nem mondj rosszat, mert ilyet már ma csináltak. Menni fog? Elmondom, hogy ABC. Átgondolom. Jó, rendben, van De idő. úgy gondold át, Bandi, hogy ezen az Tényleg életet. is azt mondja, hogy nem Ha akar. nyerünk, akkor akkor megyünk bulizni. De ha nem, akkor meg fogsz halni. Herélés lesz, herélés. Elkaparítsa az utcán. Átgondoltad? Jaj, még nem görög a kocán, képzeld. El tudod mondani? Remélem. Ossza rajta, óra indul. Oké. Szóval, ez egy olyan tulajdonság, amikor valaki sosem tud semmit, mert Buta? Tudatlan? az Buta? közel volt, de mondom tulajdonság, szóval Hülye. Buta közel volt, tulajdonság hülye. Nagyon jó. Tulajdonság. Eszetlen? Mondjál még valamit. Fél percnél tartunk. Szal. Ez ő. Mint a... Húzod az idejét. Ricsi. Nem tudom, buta, ez egy tulajdonság. A buta az jó volt, csak kapcsol még hozzá valamit. 10, 9, Butácska. 8, Nem, Buta. képződ. 6, Butó. Öt. Butás. 4, Buté. 3. Butás. Buta. Nem, Buta. nem, Butó. Stop! Igen. Mentek tovább? Megyünk. Jó. nem kellett volna. Akkor óra indul. Szabad a rablás. Stop. Utaság. Utaság. Ti kapjátok a 3 pontot. Nagyon jó. Ez benne. Nektek marad a 12. Mondtam, hogy nektek- én azt mondod, hogy plusz 1 pont. Egy rablásnál csak plusz 1 pont, nem? Plusz 1 pontot szeretnétek? Ja. Vagy Csaló. többet? Most miért egy pontunk? Plusz 1 pont. Most 13. Jó, oké, ez jó lesz persze. Meg Akkor fog még nem felelni? mondom, hogy van ilyen harság, meg játság, meg helyzetság. Megbeszéltétek? Még visszahúzzuk. Na mehetünk. Visszahúzátok? Nem baj. Le vagytok hagy. Csak egy ponttal vezetnek. Ja, csak egy Nem pont. fogsz énekelni. Csak egy pontot vezetnek, semmi Vissza gond. fogjuk szeretni. Melyik színt szeretnél? Lilát. Jó van. Az kék. Nagyon jó, kéket. És C. Szintcápa, milyen szint kér? Hogy már tudom azt mondani. Mondani fogsz te is, csak a változatosság kedvéért. 3 pontért. Egy valami. Ez egyszerű. Igen? Akkor vár. Na mondja. Visszajövök. Mit neked nem? Várjál, hadd nézzem még egyszer, légy Elfelejtettem. Viheted magaddal. C. Tehát Ez a középső, igen. Ezt el kell mondani. Ez rohadt egyszerű, mehet, szóljál mikor.